felhoztak nekünk halkan, pengesd ezt a csátást. Köszönjük a két prímásnak, Frida Dípebennek és Puka Károlynak, akik a zenekar élén álltak, és köszönjük a zenekar valamennyi közreműködőjének, illetve az énekes művésznek is, akit a műsor elején hallottunk. Ezeket a gyönyörű dallamokat, és reméljük, hogy még gyakran fogjuk őket hallani a jövőben is. Most